Ha szeretnénk, hogy kertünk is megújuljon, és szeretnénk kertünkben megteremteni azt az intimitást, ami bizony hozzájárul a lelki egészségünkhöz, akkor jól át kell gondolnunk, hogy milyen sövénynövényt választunk. Ezek azok a klasszikus tüják, amivel leggyakrabban találkozunk, mint sövénynövény, vagy legalábbis ennek van igazán múltja, legrégebb óta használják. Mi szól mellette, vagy ellene? Mindenkinek a tapasztalata, hogy ez eddig a múltban jól működött. Ellene pedig az szól, hogy mostanában sajnos ezek pusztulnak, belülről ilyen száradások láthatóak rajta. Van egy jó pár betegsége, gomba és rovarkártevője, ami miatt ezek visszaszorulnak a kereskedelembe is és a növény alkalmazásba is. Ez a kártevő az a kéreg alatt dolgozik, mint a szú, és mivel egy antás növényről van szó, ezért nem tud felszívódni a permetszer eléggé, hogy megölje ezeket a kártevőket. Szúról is beszélünk, meg borókadíszbogárról, amelyek a tujákat, borókákat, hamis ciprusokat károsítják. Mivel alapvetően a hosszú távú célunk az, hogy ezt az intim kerti pihenést egy szomszédoktól lehatárolt növénycsoporttal élvezhessük, ezért hosszú távon fontos nekünk, hogy ez egészséges legyen, ne kelljen permetezni, növekedjen, hogy jól érzi magát a növény, és ezt mi is átéljük. Mi az, amit válasszunk helyette? A gyors növésre szempontjából a lejlandi ciprus egy alternatíva, a hosszú életűség és a betegség nélkülisége szempontjából pedig a tiszafák. Tiszafák, babérmedgyek és más olyan növények, amelyek akár európai klímán is őshonosak. Ő a buxus. Egy nagyon elterjedt sövénynövény. Sajnos most az újabb betegsége miatt a hasznosításra az visszaszorul. Ehelyett újabb növényeket szelektáltak a kertkultúrában, amik problémától és betegségektől mentesek. Van egy puszpánk moly nevű betegség. Ezek a molyok egy-két nap alatt egy buxust tararágnak. Levél nélküli csupasz növény lesz belőle. Ez egy lejlandi ciprus, aranydombú változata. Ez is egy jó lehetőség a sövényültetésre. Az előnye, hogy egy ilyen vidámabb, tavasziasabb, fiatalosabb színű sövényt kapunk belőle, a sok zöld között egy színfolt. Ellenálló, úgyhogy a tuják, borókák, hamis ciprusok helyett egy alternatíva. Alapvetően napos helyre való, úgyhogy éri azért a nap, de ahol a növények között összefüggően kialakul ez a sövényfal, ott nem lesz látható benne semmi száraz levél, csak a szép felületen egy nyírott sövényforma. Bírja a napos helyet, az árnyékot nem.